Vasmegye hagyományosan a legjobbak között teljesít a rendőrfőkapitányságok közül. Dr. Halmosi Zsolt rendőrfőkapitány, milyen volt a 2010-es esztendő, igaz-e erre az évre is ez? Igen, a Vasmegyei rendőrfőkapitányság mutatói az elmúlt években mindig az előkelő első harmadban szerepeltek az értékelések során. Nagyon büszke vagyok arra, hogy a kiemelt bűncselekmények nyomozás eredményességében harmadik helyet értünk el a tavalyi munkánk alapján, ami azt jelenti, hogy azok a bűncselekmények, amelyek az állampolgárok biztonságát elsősorban rombolják, így gondolok a betöréses kopásokra, rablásokra, emberölésekbe, közterületen történő bűncselekményekre. Ezekbe kiemelkedő teljesítményt nyújtott a Vasmegyei rendőrfőkapitányság. 2009-ben ez az eredményességünk egyébként ötödik volt, tehát akkor sem kellett szégyenkeznünk. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy nincsenek olyan szélsőséges jelenségek a megye közbiztonságát nézve, amelyek az itt élő emberek biztonságát nagy mértékben rongálnák vagy rombolnák, amik meg vannak, azokra hatékony válaszokat tudunk adni. Gondolok itt elsősorban arra az öt emberölésre, ami történt a megye területén, hiszen tavaly ennyivel zártuk az évet, valamennyi elkövetőjét elfogtuk, és hosszú évtized óta, tehát több mint 10 éve nincs ismeretlen elkövetőjű emberölés a Vasmegyei rendőrfőkapitányságon. Olyan problémákra is pontot tettünk, amelyek elsősorban nem a megyét érintették. Itt a tavalyi év elején azt a sikerre gondolok, amikor egy rablógyilkosság elkövetőjét fogtuk el, és több kaszinórablás elkövetőjét fogtuk el. Két alkalommal járt nálunk az országos rendőrfőkapitány, amikor ezeket a eredményeinket személyesen is elismerte. És hát persze szót kell ejteni azokról a rendkívüli feladatokról, amiket elvégzett az állomány. 307 fővel részt vettünk a borsodi árvíz kezelésében, és létrehoztunk egy olyan közigazgatási hatósági szolgálatot, amire még nem volt példa az ország közigazgatási történetében, hogy Vasmegye rendőrfőkapitánya egy személyben országos hatáskörrel és illetékességgel bírálja el az objektív felelősség körébe eső közigazgatási ügyeket. Itt talán két számadatot hadd mondjak, 750 ezer ügy érkezett ide 10 hónap alatt ehhez a hatósághoz, és annarra is nagyon büszke vagyok, hogy ha ennek nem volt példája korábban, akkor elmondható, hogy nem attól volt hangos a sajtó, hogy itt törvénytelenül folyjon a munka, és 17,7 milliárd forintot fizettek be közigazgatási bírságba az ország területén az emberek. Én persze arra is büszke vagyok, hogy a közlekedési balesetek száma, és itt elsősorban a halálos közlekedési balesetek számára gondolok, csökkent 25%-kal, 24-ről 18-ra, és talán ez ennek a fajta szigornak is köszönhető, és 5 emberrel kevesebben haltak meg a Vasmegye útjain közlekedési baleset következtében. 2010-ben mi okozta a legnagyobb gondot Vasmegye területén? Tovább tart az a nem kívánatos folyamat, ami a betöréses lopások számszerű emelkedését jellemzi. Igaz, hogy 3 éve folyamatosan csökkent a lakásbetörések számszerű emelkedése ezen belül. Elsősorban az üzletek és a hétvégi házak sérelmére követnek el ilyen jellegű jogsértéseket. Természetesen aggasztó jelnek vélem azt, hogy a kábítószer bűnözés is megjelent egész komolyan a megye területén. És hát persze aggaszt az, hogy egyre több fiatalkorú és gyermekkorú követel bűncselekményt Vasmegye közigazgatási területén. Azt hiszem, hogy a gazdasági válság és a társadalmi hatások összkövetkezménye ez a helyzet, és nem feltétlenül a rendőrség munkáját minősíti. És hát persze az is aggaszt, hogy egyre többször találkozunk azzal az értelmetlen erőszakkal, ami közterületi garázdaságok formájában jelenik meg, illetve személyelni erőszakos bűncselekmények formájában jelenik meg. Említetted, hogy a kiemelt bűncselekmények terén nagyon jó eredményességgel dolgoztatok. A kisebb bűncselekményeknél, ami mondjuk a lakosság biciklilopásra gondolok, ott mi a helyzet? Országos 7. a Vasmegyei rendőrfőkapitányság, ez is az első harmadot jelenti, tehát itt sincs szégyenkezni valónk. Nagyon sokszor mondom el, hogy vége annak az időszaknak, amikor az emberek úgy gondolhatják, hogy a saját biztonságuk érdekében nem kell mit tenniük, mert kell. Többször hívtuk fel a figyelmet arra, hogy igenis tessenek megfelelő védelmi eszközöket beszerelni, hogy figyeljenek oda a gépjárművekbe hagyott tárgyakra, és nagyon sokszor szembesülünk azzal, hogy nem fogadják meg a tanácsainkat.
Ha jól emlékszem, akkor 2010 a lakossági bizalom erősítésére volt. Ezt végre tudtátok hajtani? Milyen módon? És ugye arról is beszéltünk az előző évben, hogy a körzeti megbízottak hálózatát még inkább erősítitek. A tavalyi év ezen területen való értékelésére egy nagyon érzékletes példát, hogy mondjuk el, tegnap voltam a Nyugat-Magyarországi Egyetemen, ahol egy professzor tartott előadást az Európai Unió és az emberek biztonságáról, és hogy miként van bizalmuk különböző szervezetek iránt. És itt egy két nappal ezelőtt készült statisztikát mutatott be, ami a bizalmi index változásáról szól, és úgy fogalmazott, és ennek én nagyon örültem, hogy egyébként nem tudta, hogy én ott ülök, hogy a rendőrség nyerőre áll ebben az ügyben, mert jelentősen magasabb a bizalmi indexe, mint az átlag. És ennek én büszkén látom és örülök. A gyilkosságoknál, rablásoknál ez megmutatkozik? Tehát segít a lakosság a rendőrségnek? Igen, meg fogom köszönni majd az állománygyűlésen, hiszen a itt lévő polgármestereknek fontos, hogy tudják, hogy a lakosságtól egyre több olyan jelzést kapunk a munkánkhoz, ami segíti ezt a tevékenységet. 2011. Mik a feladatok? Miben kell javulnatok? Van egyáltalán ilyen terület, amit még jobban lehet csinálni? Természetesen, hát szeretnénk megőrizni az eredményeinket, aztán szeretnénk sokkal nagyobb rendet a közterületeken. Szeretnénk azt a fajta hatósági munkát, amit eddig végeztünk a közigazgatási hatóságnál, minőségében javítani. Szeretnénk megvalósítani olyan beruházásokat, ami az itt élő emberek biztonságát szolgálja, illetve azokat a technikai beruházásokat, amik a munkánkat könnyítik. Itt gondolok a számítógépes rendszerünkre, a hírközlő rendszerünkre, és természetesen arra is oda szeretnénk egy kicsit jobban figyelni, hogy az állományunk jobban érezze magát itt a főkapitányság munkavállalójaként. Bocs, csak ehhez kapcsolódok, jó? Mekkora beruházás lesz, ami a technikai bővítést illeti, és miből lesz ebből forrás? Erre még a pontos anyagi feltételeket nem látjuk, de hát tavaly több mint 300 millió forint érkezett ide a Vas megyei rendőrfőkapitánysággal, és bízom benne, hogy ezt a nagyságrendet tudjuk tartani ebben az évben is. Milyen technikai berendezésekről van itt szó pontosan? Mobil trafipaxokról, vagy lámpába behelyezhető mérőeszközökről? Ugye szó esett ezekről. A technikai eszközök között természetesen az egyik tétel lenne az, hogy 200 darabos sebességmérő berendezés vásárlási tendert tervez az Országos Rendőrfőkapitányság, és hát persze a számítógépekre gondolok elsősorban, amik a mi munkánkat nagyban segítik, a hírközlő eszközeinkre gondolok, és hát azokra az épületekre, amelyben az állományában helyezve, mert hát nagyon sokszor ez bizony a mai kor követelményeinek nem megfelelő elhelyezés biztosít a kollégáimnak. Lesz-e több rendőr az utakon? Úgy tudjuk, hogy a Körmendi Rendészeti Szakközépiskolában például gőzerővel folyik a rendőrképzés, akár OK-s képzés, akár iskola rendszerű képzés. Igen, bízom benne, hogy így lesz. Idő óta jelent problémát a Körmendi Rendőrkapitányság területén elsősorban a termesztett drogok előfordulása. Az elmúlt hetekben jelentős eredményt értünk el a Hajdú-Bihar megyei kollégákkal ezen a területen, hiszen egy olyan telepet sikerült felszámolnunk, amely nagy mértékben befolyásolta nem csak a megye, hanem az ország kábítószer ellátását is, és természetesen a kollégák kiemelt hangsúlyt fordítanak arra a területre, ahol ezek a bűncselekmények számszerűségében is az elmúlt időszakban jelentkeztek, és én azt hiszem, hogy itt Vas megye még nem arról híres, hogy a kábítószer probléma olyan problémát jelentene, ami kezelhetetlen, de oda kell figyelni, és nem csak rendőrségnek, hanem mindenki másnak, a szülőknek, a gyermekeknek és a társadalomnak is erre a problémára. Jelentem a Vas megyei rendőrfőkapitányság 2010 évet értékelő parancsnoki értekezletére meghívott, valamint rendelt állomány önfogadása együtt áll. Hölgyeim és Uraim, jó napot kívánok! Erőt! Egészséget! Új elismerési rendszer került bevezetésre, amelynek alapján a teljesítmény mérése több szempont, az intézkedések szélesebb körét felölelő mérőszám alapján történik.
Az intézkedési aktivitás mérése a RoboGero Neo objektív fontrendszer moduljára épül. Az évi értékelést követően került kiválasztásra az a három fő, aki az egyes rendőrkapitányságok állományából a legkiemelkedőbb teljesítményt nyújtotta. 2010. évi teljesítménye alapján Zalakvarosi üdülőben, rekreációs üdülésben, valamint Szombathely megyejogúváros polgármestere pénzjutalomban részesítette Pintér Róbert rendőrzászlós, a Szombathely rendőrkapitányság közrendvédelmi és határrendészeti osztály, őr és járőrszolgálati alosztály járőrvezetőjét. A Vas megyei rendőrfőkapitányság vezetője a 2010. évi teljesítménye alapján Zalakvarosi üdülőben, rekreációs üdülésben, valamint Körmend város polgármestere pénzjutalomban részesítette Maráci Ágoston rendőrtörzsőrmestert, a Körmendi rendőrkapitányság közrendvédelmi és határrendészeti osztály közrendvédelmi alosztály járőrét. A Vas megyei rendőrfőkapitányság vezetője a 2010. évi teljesítménye alapján Zalakvarosi üdülőben, rekreációs üdülésben, valamint Celdömögváros polgármestere pénzjutalomban részesítette Varga Tibor rendőrfőtörzászlós, a Celdömöki rendőrkapitányság közrendvédelmi és közlekedés rendészeti osztály körzeti megbízottját. Tábornok úr, elnök úr, kormány megbízott úr, polgármester, hölgyek, urak, tisztelt hölgyeim és uraim, tisztelt kollégák! Nagy tisztelettel köszöntöm Önöket a Vas megyei rendőrfőkapitányság 2010 évi munkáját értékelő értekezletünkön. Az előbb ünnepi pillanatokra került sor. Úgy gondoltam, hogy a három legjobb teljesítményt nyújtó kollégának, aki egy olyan objektív értékelési rendszer alatt...